Gyerekkoromban történt velem egy vízi baleset, amikor is egy vízibiciklivel felborultunk, és teljesen bekerültem a víz alá. Egyébként nagyon szerettem mindig a vizet, és még tulajdonképpen úszni is tudtam, de ez az eset annyira bennem maradt, hogy egész egyszerűen rettegtem a víztől. Ami egyébként egy nagyon érdekes dolog, mert amúgy imádom a vizet, de valahogy, hogyha az arcomat vízért, azt egyszerűen nem bírtam elviselni. De még igazából így fürdés közben is mindig figyeltem rá, hogy ne érje az arcomat víz. És találkoztam Gáborral, mikor is szóba került, hogy mivel foglalkozik, és elmesélte nekem, hogy hát így víz, meg víziterápia, és valahogy így eszembe ötlött rögtön, hogy hoppá, hát én ugye félek a víztől, és hogy esetleg ezzel kapcsolatban lehetne valamit tenni, és rögtön mondta, hogy hát persze, hát hidrofóbia oldás, ez működött már másnál is, aki még régebben mondjuk még annyira se bírta a vizet, mint én, és hogy hát próbáljuk meg. És hát azért így egy darabig így emészgettem, hogy egyáltalán most akkor ezt így belemenjek-e, vagy hogy így hogy legyen, de mondjuk így elkezdett bennem motoszkálni ez a dolog. És annyira nagyon szerettem volna úszni, mert mindig annyira irigyeltem a családomat, mikor így elmentünk nyaralni, hogy ők ott lubickolnak, úsznak. Jó, hát lubickolni is mindig, tehát a vizet amúgy tényleg nagyon szerettem, tehát sose jöttem ki belőle, de az volt a lényeg, hogy mindig csak a nyakamig érjen, és az arcom meg nem. Ne legyen benne, felfeküdni nem mertem rá abszolút, úszni sem. És hát elmentünk végül Gáborral egy nagyon jó hangulatú, szuper kis fürdőbe, és nagyon érdekes volt, először csak egy zuhany alatt így ismerkedtünk a vízzel, és így fokozatosan mentünk be a vízbe, akkor fokozatosan kellett mindenféle feladatokat tulajdonképpen végrehajtanom, és én saját magamon meglepődtem, és hát ez olyan 3 órás program volt, és a 3. óra végén már tulajdonképpen teljesen egyedül lebegtem a vízen, akkor már megtettem egy pár tempót is. Nem mondom azt, hogy tökéletesen tudok úszni, de azóta azért már voltam egy párszor, és tényleg teljesen megy egyedül is, és imádom a vízen való lebegést, és egyszerűen sosem fogom ezt tudni, azt hiszem, eléggé meghálálni. Bár Gábor mindig azt mondta, hogy igazából ugye ez saját magamnak köszönhető, persze, de ha ő nem lett volna, akkor azt hiszem, hogy ezt így talán sosem tettem volna meg, és tehát én mindenkinek csak azt tudom mondani, hogy ha mondjuk nem is fél a víztől, tehát nem is konkrétan hidrofóbia oldásról van szó, de egy ilyen vízirelaxáció, tehát ez valami fantasztikus érzés. Arról nem beszélve, hogy olyan egyéb gátlásokat is lehet vele oldani, és olyan klassz képek jönnek ott bent a vízben. Én például folyamatosan ilyen sellőjéneket hallottam, és annyira fantasztikus volt, és annyira különleges, hogy én azt hiszem, hogy életem végéig hálás leszek Gábornak, és mindenkinek csak ajánlani tudom.